és ez a Minecraft 6. része, és nem hallottunk túl sokat az előző részben. Annyit hallottam a rész 2 között, hogy Modri, na igen, most frissítem, hogy legyen gyorsabb. Sziasztok, én Éva vagyok, a palacsinta sütő királynő. Együtt csináljuk, legalábbis nézzük. Igen, itt tartottunk az előző rész, és van egy tehenünk is, ugye? És ezt pincébe tartjuk? Igen. De miért? Mert. Na, nem tartunk valami sikeresen sehol, de attól még ebben a részben azt szerveztem, hogy leszek öngyilkos. Ne. Hogy röhögjünk. Nem kell, azt hiszem. Most ilyen szemetelünk. Mondjuk ez megy. Nem kell. Vagy nem kell, ez nem kell. Ez sem kell. Szóval ez már azért kell. Hanem nem kell. Na most én most direkt le fogok húzolni, meghalljak, és akkor a szemét ugye meg fogok halni, és így a szemét így, hogy is mondjam, ugye meghalok, és akkor eltudszak, és akkor mondatni szemetelek. Na majd fogunk a sár tetején. Sziasztok! Hogy szökött ki? Hát ez kiszökött a kenelből, Ja. és lement a tehénhez a pincébe. Nem itt van. Sok bajunk van a kutyával. Hoppá. Nem, nincs semmi. Csak nem akar bejönni. Kérjük meg, hogy menjen már be. Na végre. Na, akkor most nem fogjuk engedni, csak én nem engedtem, hozzá az volt a baj. De elmentem, nem is értem, hogy szöktetek meg. Most már tök mindegy, mert úgyis vége van a videónak, akkor elköszönök az én legszebb építésemnél. Én DMC voltam, sziasztok! Sziasztok!